Olyan csípésre nem jó. Csak a vérszívókra jó. Megítatjuk a Zsolánt is, boros csinálnak. Nem is fáj neki, nem csipi. Akkor már kezdődik a tango adni. Család koktél! Család koktél! Csalámbány, bazd meg. Csalámbány. Csipi, erős, de már erős, túl erős. Jaj, jó kraftos bor, nem tudom. Mi a boros? Túl erős, mi? De azt a levelét, bazd meg. Azt a levelét. Megőrült. Elegyél, buzi, elegyél, megőrült a levelét. Mi a csallád? Még a pálinkával is jobb, bazd meg! Meg az erős paprika kutyafaszra hozzák. Fogyiszlai paprika kutyafaszra hozzák édesít. Ez az Pista pampogja. Keszire csípi a nyelvem! Amíg megérted a csallád. Akkor Jonsz, az mi a lófasz? Ég a pompám. A tavaly izéről kerültek be a tehetség. Ja, ezek valami magyarok. Fehérváriban. Hogyan is eltozzunk. A rizsát is, annak is adj egy kicsit. Ki az a rizsa? Előtte adod. Holnap lesz napámdert, bazd, én megyünk. De buzi vagy! Mi? Agd be innen. Csípi a pattanásról. Csípi a pattanásomat! Ezt honnan szedted, ez durvább, mint az előző. Add vissza! Nehogy az... Bászat, megmutatom még, mi a hűző csípot. Nekem is megcsinálsz egyre, mikor megfogtam. De megérte! Holnap lesz napámdert. Szóval lejön a Jani Bartnak. Nem szabad. Együnk. Nem durrant be az arcom. Még nem majd mindjárt. Bon Jovi. Kisimultak a ráncai. Ja, botok. Bio botok. Bio botok. Igyál kucut. Micsoda? Kucut. Mi a faszom? Megkóstolt. Női